öregkor felszínre hozza az emlékeket. És én átéltem több olyan korszakot, amikor az emlékezés bűn volt. Mert ha van egy megszabott menete, hogy milyen volt a történelem, akkor az én egyéni történetem az egy olyan személyes történelemmel találkozik, vagy nem találkozik, ami már is feszültséget idéz elő a fennálló hatalom és az egyén viszonylatában. Ez meghatározta az én életemet, hát a 60-as évek végétől, nem tudom mikortól számítsam, amikor megjelennek mikor megkaptam a Securitate irataimnak fiam szerint egy részét, de azoknak is sok feketével eltüntetett része van, tehát a részei, hogy még utólag is cenzurázzák, meg azt is cenzurázzák azokat a lehallgatásokat és jegyzőkönyveket, amiket ők vettek fel, ezek az ők dokumentumai rólam. Eljött az a pillanat, amikor a magányból úgy törtem ki, hogy azt mondtam, hogy rendben van, tudom, hogy ők mit gondoltak rólam, én tudom, hogy én mit gondolok róluk, ütköztessük ezt a két világot, mert ez két világ. Tehát ez oldja a magányt, és oldja a magányt a munka, az emlékezés, az, hogy egy bizonyos koron túl az embernek inkább múltja van, és minthogy a jelenne az, amit nap mint nap, mint konkrétumot átél, nem kínál feltétlenül jövőt, pláne hogyha idős és betegeskedő személyről van szó, tehát az ember a jelenébe besűríti a múltját, és az emlékezés ideje oldja is a magányt, meg felszínre is hozza, mert kiderül, hogy hány szempontból lehet az ember magányos, családi szempontból, politikai szempontból, abból, hogy a barátok vagy a kortársak elmennek, meghalnak, a fiatalabbaknak nincs idejük, vagy nem tudunk nekik eleget nyújtani, kínálni, felajánlani magunkból, hogy az őket érdekelje. Tehát itt jönne mondjuk a tanúszerep. Hogy ez a tanúságtétel érdekli-e az embereket, hogy a társadalomnak van-e erre igénye, vagy nincs, nem tudom, de néhány fejezetet ebből az emlékezés folyamból közöltem a Látóban, meg az Életes Irodalomban, és meglepődtem, hogy milyen, hogy is mondjam, csak jó vízhangja volt olyan értelemben, hogy úgy érezték, a fiatalabbak úgy érezték, hogy olyan dolgok kerülnek felszínre, amikről ők nem is tudnak, és nekem nagy gondom a nemzedékek eltávolodása egymástól olyan szempontból, hogy az az érzésem időnként, hogy van olyan nemzedék is, amelyiknek már nincs történeti tudata, nem tudja magát egy történelmi folyamatban elhelyezni, és ennek az egyik oka az, hogy a szülők, nagyszülők nem mesélnek. Jó, hogy megalázó korszakokról nem szívesen beszél az ember, de ezeket ki kell mondani, és ez volt a másik oka annak, hogy én belekezdtem ebbe a tanúskodásba. Egy bizonyos korig, pláne, hogy az ember főként irodalomkritikusként működik, az az érzése, hogy nem az ő szubjektív érzései, gondolatai, életrajza, életrajzi mozzanatai érdeklik az embereket. Érdekes módon ebben a vallomássorozatban ez a szempont háttérbe szorult. Az volt az érzésem, hogy nekem ezt el kell mondanom. Ha érdekli az embereket, ha nem, ez az én szükségletem.
abban, amit emlékezésnek is nevezhetünk, vannak csomópontok, vannak olyan események, olyan mozzanatok, amelyek az emlékezetben szilárdan megmaradnak. És hát az, hogy elviszik az évfolyamtársaimat, barátaimat, az, hogy menekülnünk kell, még nem vagyok 8 éves, és éjszaka át kell lábalni a határon. Hát igen, most akkor elmondhatom, hogy migráns vagyok. Illegális határátlépő. Az emberek többnyire nem azzal és azért hagyják ott a szülőhelyüket, az otthonukat jó dolgukban, mert kalandot keresnek, hanem ennek sokkal keményebb, kegyetlenebb oka van, üldöztetés. Úgy érzik, hogy feleslegesek, vagy egyszerűen veszélyeztetettek. Én elég korán ismerkedtem meg ezzel az érzéssel, nem értettem, hogy miért. Engem olyan családban neveltek, ahol a kritikai érzéke az embereknek elég fejlett volt, szerencsére humor is társult hozzá, és még a testvérek között is szüleim, nagyszüleim beszélgetéseiben tapasztaltam ezt, hogy figyelik és bírálják egymást, de ebben nagyon sok önbírálati elem is volt, és nem volt, hogy mondjam, nem tabuizálták az életnek bizonyos mozzanatait, hanem őszintesség volt. Az én fiam például úgy nőtt fel, hogy amikor külföldi újságírókat fogadtam, ami nem volt szabad, délután jött aztán a szekus anyámat, aki alig tudott románul faggatni, hogy ugye fogadok külföldieket. Az Írószövetségben azt mondták nekünk, hogy nem arról van szó, hogy író emberek nem beszélgethetnek külföldiekkel, de jelentsék, megszabott helyen beszélgessenek. Jelentsék be, hogy XY külföldi kollega felkeresett és beszélgetni akar. És akkor mi ezt jelentsük be, és akkor megmondják nekünk, hogy hol beszélgethetünk. Azt nem mondták éppen, hogy miről beszélgessünk, de az előzményekből elég könnyen lehetett következtetni arra, hogy ez milyen leszorított mennyire. Ez akkor volt, amikor a Helsinki Egyezmény Ceausescuék látszatra be akarták tartani, mert bizonyos gazdasági előnyökért megjátszották a kommunista táboron belüli lázadókat. Abszolút nem voltak azok, hanem ennek mindennek ára van, ők el akartak valamit érni, és egy ilyen nagy vezérnek a hiúsága nagyon sok rosszat hoz, ez volt a jó. Az volt a jó, hogyha a Szabad Európában előfordult a neved, az veszélyeztetettséget jelent, de védelmet is, mert akkor már nem lehet akármit csinálni veled. Mert másnap bemondják, hogy XY-nál házkutatás volt, vagy Y zaklatják. Ez most már volt egy olyan, voltak kommunikációs rések, amiket nem tudott kellőképpen még ez a nagyon diktatórikus rendszer sem, ami a ceausizmus volt, teljes mértékben ellenőrizni egy idén túl, mert kénytelen volt ő maga is a nyugat felé gesztusokat, bár látszat gesztusokat tenni, és ebbe az is beletartozott, hogy minél kevesebb negatívummal szerepeljenek a Szabad Európában. Hát kérlek, az volt a különbség, hogy Magyarország jogi kultúrával és szilárd, hogy mondjam, rendőrállami
hatalomként tudott fellépni, mert ennek volt tradíciója, monarchia, és egy csomó olyan a magyarság történelmével összefüggő mozzanat, ami, hogy mondjam, a román hagyományoktól eltérően a dolgok komolyan vevését. Például a zsidó törvények azt jelentették, hogy amit velünk csinálnak, az törvényes. Azokat megszavazta a parlament, tehát ez törvényes. A románok ezt, mint mindent, burkoltabban csinálták, leszámítva azt a szélsőséges vasgárdista periódust, amelyikkel végül is a román királyság így, ahogy megbékélt, együttműködött is, meg le is csapott egyesekre. Szóval az volt az érzése a felnőtteknek, és én olyan hallgatózó gyerek voltam, hogy a románok semmit sem vesznek igazán komolyan. Hogy ezt a történészek igazolják-e vagy sem, azt én nem tudom, nem vagyok történet, de ennek köszönhetjük, hogy reménykedhettünk abban, hogy valahogy az már ott élő rokonaink el tudnak minket úgy dugni, mert ott is bujkáltunk, és büntették azt, aki menekülteket bújtatott. Tehát távolról sem hitték, vagy hittük azt. Ezt úgy mondom én, mint hogyha én jelen időben beszélnék 8 éves koromról, holott olyan jelen idő volt, hogy egy 44. július végén a nagynénéméknél egy forró délután csengettek, és a háztartási alkalmazott kinézett, és visszajött azzal, hogy Jézunt. Minden elnyomott lakosságnak van egy ilyen nyelve, az ők. Mindenki aludt, hőség volt, nyár volt, korán délután. Mindenki abszolút felébredt, és hát be kellett őket engedni, ezek az ők, ezek 3 voltak, egy a bejáratnál, a másik a külső bejáratnál, mert anyám felkapott engem, és a konyha zónából nyíló udvari kijárathoz rohant velem, abban a teljesen indokolatlan reményben, hogy ott ki tudunk surranni, szó sincs róla, napoj. Ez volt talán az első román szó, amit hallottam, de már azelőtt hallottam a határon az napoj. Fogalmam sem volt. Azt hittem, hogy Nápolyba megyünk, vagy egy nagy, szép városokról legalább egy képet láttam, és történeteket, szerencsésebb nemzedékek utazásairól, és hát vissza kellett menni, és akkor a nagybátyám bevonult a főnökkel a dolgozószobájába, ahol talált megfelelő érveket arra, hogy meggyőzze, hogy nem szabad, nem kell minket elvinnie, és ez a főnök, ez nagyon elégedett pofával jött ki a nagybátyámból. Nagybátyám sem volt már olyan sápadt, megtalálta, pénzzel mindent el lehetett intézni. Tehát erre lehetett számítani. Ez egy történelmi, a lakosság történelmi tapasztalata volt, amit a jövevényekre, a migránsokra is kiterjesztett, amennyiben az ott élők átadtak bizonyos tapasztalatokat azoknak, akik egy más, keményebb rendszerből érkeztek, ahol komolyan vették a dolgokat, törvény, akkor ezek az emberek feleslegesek. A 86 éves nagyapám, aki Auschwitzban halt meg, nem halhatott meg az ágyában, nem bántott soha senkit.
egy öreg szabó volt. Teljesen ártalmatlan, apolitikus ember, és mélyen vallásos. Szóval állandóan kénytelen vagyok letérni a választott egyenes útról, és ugyanez nem mondanám, hogy szövegstratégiám, hanem spontánul elelágazik, amit írásban elmesélek a múltról, az emlékezés különböző elágazásai szerint, hogy több időségben vagyok jelen egyszerre. Egy gyerek nagyon ragaszkodik a tárgyaihoz, pláne, hogy ha kiszakítják a megszokott környezetéből, és még a babáját sem viheti magával, de úgy kellett tennünk, hogyha elkapnak minket a határőrök, akkor kirándultunk és eltévedtünk éjszaka havas esőbe. Érdekes. Szóval szerencsére erre nem került sor, de mindenképpen azt megmondták nekünk a szüleink, tehát anyu és én, egyik nagynéném az egyik unokahúgommal, a másik nagynéném a másik kisebb, 3 éves unokahúgommal a következővel a hasába. Tehát, hogy mondjam, nem voltunk egy roppant veszélyes, felforgató csoport, mi migránsok, de ez elég gyakori migráns helyzetben, hogy gyerekek vannak, hogy állapotos asszonyok vannak, hogy öregek vannak. Nem csak életerős férfiak, akik mit tudom én, milyen veszélyt jelentenek. A többség nem az, de az elbánás ugyanaz. Tehát megint találkozik a múlt és a jelen, az itt és az ott. Erről én nem tehetek. Ez bekerül abba, amit átélek, amit mások átélnek, amiben a szolidaritás, vagy én nem tudom, valami érzelmi és értelmi együttműködése a tapasztalatnak, a történelmi tudásnak, nem a könyvekből, hanem a való életből. És az, hogy ezt ismerem, ezt a helyzetet ismerem. Persze nincsenek azonos helyzetek. Mi 7-en voltunk, itt százakról és ezrekről van szó, ez egyáltalán nem mindegy. De a motívum, hogy az emberek otthagyják az otthonukat, az mindig ugyanaz, nem jó dolgukba, nem önszántukból. Ebben egészen biztos vagyok. És nem csak arról van szó, hogy úgy gondolják, hogy oda át, ott túl a rácson volt szebeni szalámi is Bukarestben. Hát mi hiánygazdaságból érkeztünk, jegyrendszer volt, és mi zsidók más színű jegyeket kaptunk, kisebb adagokat, és nem mindenből, és szóval a diszkriminációnak vannak különböző fokozatai, és a legokosabb diszkrimináció az, amelyik az embereknek a gyomrára, az étvágyára is gondol, nem csak arra, hogy 7 évesen sárga csillag volt a tavaszi kabátomon. Tehát, hogy lehessen tudni, hogy te más vagy, neked kevesebb jár. Vagy neked jár az, hogy meg légy jelölve, hogy nem vagy olyan, mint én. Ez, mint korai gyermeki tapasztalat, sok mindenre megtanít, és még valami. A mi családunkban voltak vegyes házasságok. Minket, zsidókat a családban a keresztény rokonaink mentettek meg. Nélkülük nem tudtunk volna életben maradni. Ők vállaltak kockázatot. Ők komolyan vették azt, amiben hittek, és a családi összetartás erre a kockázatvállalásra is kiterjedt. Tehát az én tapasztalatom, az én gyermek tapasztalatom azt jelentette,
hogy az embereknek attól, hogy valaki magyar, vagy román, vagy zsidó, nem kell egymást gyűlölniük. Sőt, szerethetik és segíthetik egymást. Tehát ez nagyon fontos része volt a nevelésemnek, hogy úgy mondjam, hogy nem prédikáció formájában, hanem az élettapasztalatban, abban, hogy megmentenek minket. Ebben értettem meg, hogy az a más nem más, mert ő is ember, és én is ember vagyok. Ez immunissá tett mindenféle előítélet. Az idegen fogalmának egy nagyon átgondolt és átérzett. Ez volt az ajándék, hogy megértettem, hogy nem vagyok idegen. Egyesek számára az vagyok, mások számára nem. Tehát ez már egy vitatható kérdés, hogy mi az, hogy idegen, ki az, hogy idegen. És ez gyerekkorban kezd kialakulni. Nem is tudom, Boya írja, hogy senki se születik franciának, németnek vagy magyarnak, a családban és a társadalomban válik azzá. Ezt amikor olvastam 2 éve, veszem a könyveit, mint újra átéltem, mint saját emlékezetben felidézett tapasztalatomat. Nagyon érdekes körülmények között magyarázta nekem anyu, hogy az élet fontos, nem a tárgyak. Ezt akkor mondta nekem, amikor visszamentünk oda, ahol nagyanyámmal együtt laktunk, és az udvaron az a kislány, aki az édesanyjával a mi lakásunkba költözött, ült a triciklimen, a kabátomban, és én elkezdtem kiabálni, hogy ez az enyém, hogy él az emberben gyerekkortól a birtokos. Ez az én biciklim, ez az én kabátom. Tehát nem az, hogy az is gyerek, én is gyerek vagyok, neki is joga van a biciklihez, meg a kabáthoz. Ez fel sem merült bennem. Nem igaz, hogy a szociális érzés és a szolidaritás nagyon korán kijön. Nem igaz. Az enyém, tiéd, és az önzés és a tulajdon, az nagyon korán van bennünk. Na most a tárgyak, hogy láttam a tárgyaimat, amelyek átalakultak, másnak a tárgyai lettek. Odaugrottam, el akartam venni tőle, harcoltunk. Ő már úgy érezte, hogy az övé. Én is úgy éreztem, hogy az enyém, hogy nekem elsőbségi jogom van. Akár egy országrészről van szó, akár egy kabátról, vagy egy bicikliről, felmerül ez a kérdés, hogy ki volt itt előbb. Tehát ez, hogy mondjam, hogy az összönvilágunkban benne van, hogy ragaszkodunk ahhoz, amit a magunkénak tudunk. És amikor kiszaladt a mama, fekete ruhában, lehet, hogy hadgyőzmegy volt, sírva, és nem vagyunk tolvajok, kiabálta. Mi nekünk ezt úgy adták. És ezt is egy kicsit furcsáltam, hogy van ez, hogy az ember. Mi ezt úgy kaptuk, nem jól fejezem ki magam, mi ezt úgy kaptuk, hogy van az, hogy kaphatja valaki a másét. Szóval ez is akkor merült fel bennem először, hogy valaki elhatározza, hogy ezentúl ez a bicikli nem ezért a gyereké, hanem egy másiké. Hogy miért fosztják meg az egyiket tőle, és miért adják a másiknak, az messze túl volt mindkét gyerek tudatvilágán. Csak bele tartozott az akkori életébe. Nekem a frusztráció, a megfosztottság, benne az, hogy kap valamit, hogy úgy kaptuk, nem kell azt kiérdemelni, vagy kapom ünnepkor, vagy születésnapomon a szüleimtől. Nem, találtak egy lakást berendezve gyerekholmikkal is,
Hát ezt mi úgy kaptuk. Ez is valami új volt, ez is tapasztalat volt, és mikor mentünk el, és én hangosan bőgtem, anya azt mondta, hogy nem kell semmi. Ne, hagyd békénéket, nem kell semmi, hagyd el. Anyu felismerte bennük azt a szegény embert. Egy nagyon fejlett szociális értékű családban és kultúrában nevelkedtem, ahol a másik, mi sem voltunk gazdagok, de a még szegényebb iránti figyelem, vagy egyáltalán tudomásul vétel létezett. Mentünk, én sírtam, anyu vigasztalt, és azt mondta, hogy nem a tárgyak fontosak, szívem, az élet fontos. Megmaradt az életünk. Az én emancipációmnak is az útja volt, hogy szakítottam valamivel, amiben neveltek, de amiben csalódtak is azok a felnőttek, akik ebben a szellemben neveltek, mert ők döbbentek rá, hogy a nagynéném mondta, hogy hát én miért harcoltam, nem ezért. Aki sántává és süketté vertek. Tehát ők döbbentek rá, az ő csalódásuk is nevelt engem. És ilyen körülmények között nevelt a szekumás felől ellenségi, hogyha ez a rendszer, akkor ennek én nem vagyok barátja. Férhez mentem az osztály ellenséghez, ő se volt ellenség, osztályidegenhez. Egy székely, félig paraszt, félig zsidó, hogy mondjam, fiúhoz, polgári család, könyvelő papa, aki az utolsó éven akarta kirúgni az egyetemről, mert az önéletrajzában nem szerepelt az, hogy a nagyapjának mit tudom én hány földje volt Vargyason. Ő 3-szor járt életében Vargyason. Az a föld már rég nem volt. De hogy ezt ő miért nem írta be, mert az ő életében az a föld nem létezett. Nem volt a létének a része. Meg se járta a fejét, hogy az ő önéletrajzához tartozna. Szóval ilyesmiket is voltak képesek felhozni, hogy valakiből ellenséget csináljanak, és amikor én úgy döntöttem, hogy hozzámegyek feleségül, mert akkor így tudom kifejezni azt, hogy egyetértek vele, hogy szeretem. Hát egész egyszerűen szerelmes voltam. Kell lenni egy jobb magyarázatára, hogy miért megy az ember valakihez feleségül. És engem nem érdekel, hogy őt melyik káderes hogyan minősíti, és hogy mikkel fenyegetik, azt is roppant igazságtalannak éreztem, én kiváló diákot, egy éltanulót, ilyen marhaságért. Bár készen volt az úgynevezett docárom, hogy a Szovjetunióba küldjenek tanulni, lemondtam róla, kimaradtam az iskolából érettségi előtt egy pár héttel, magánúton érettségiztem, hozzámentem az osztályidegenhez feleségül. Ez volt talán az első lázadásom. Nem az utolsó, de az első, és ez elég nyomatékos volt, és nagyon fontosnak éreztem, akkor éreztem talán először, hogy nekem külön véleményem van. Kötelező volt szülni, bezártak asszonyokat, akik terhesség megszakításon kaptak, vagy rájuk bizonyították. Tehát kötelező volt szülni, szaporítani a lakosságot.
ezt is nagyon felháborítónak találtam, és elég tudtam, hogy nagyon kezdetleges, méltatlan állapotok vannak a szülészeten is. És volt osztálytársnőm, aki orvos volt, egy külön szobát kapott, 2 ágyas szobát, és a főorvos azt mondta, hogy menjek én is oda. Mondtam, hogy nem, én megyek oda, ahol a többség van. Hát az én ágyam a mosdó mellett volt. Az én ágyamra fésülködött a cigányasszony, aki ott ült velem egy időben, de hogy mondjam, nem ebben neveltek engem, de úgy éreztem, hogy ha valami közöm van ezekhez az asszonyokhoz, hogy mi így szülünk ilyen körülmények között, ez nekem fontos. Ez nekem fontos, mert megtudtam, hogy él az emberek többsége. A jegyzeteket készítettem, és amikor megkaptam a zárójelentést, elmentem a kórházigazgató főorvoshoz, akiről tudtam, hogy kiváló orvos és tisztességes ember, és elmondtam, hogy én ezt mind meg akarom írni, amit itt tapasztaltam. Ide azt mondta, hogy nagyon helyesen teszem, de jól, punetio bene, tegyem el jól, mert megjelenni úgyse fog. Amikor én már kezdtem látványosabban ellenzéki lenni, és ennek elég sok kellemetlen következménye volt, a szüleim aggódtak. Tehát aláírtunk tiltakozásokat, kijuttattunk külföldre tiltakozásokat. Valahol Szörcs Géza is ír erről, hogy egy tiltakozást, amivel jöttek hozzám, hogy elsőnek írtam alá. Én nem is emlékeztem rá, egy interjúban mondja. A szüleim azt mondták, hogy meggondolatlan vagyok, hogy belerohanok olyan dolgokba, amiknek beláthatatlan vagy belátható következményei lehetnek, hogy ránk nem gondolsz, az rendben van, de gyermeked van. És akkor mondta Mihály először, vacsoránál ültünk, nagyon nem szerettem annak azt a szokását, hogy étkezéskor előhozni rázós témákat. Mindenkinek elmegy az étvágya, ez az első. Pedig ő szeretettel megfőzi azt az ebédet, vacsorát, csak akkor bedob valamit, amivel robbantja az egészet. És akkor mondtam Mihály, hogy nem bocsátottam volna meg magamnak, 12 éves volt, ha nem írod alá. Átmentem a kis hídon, és megállt egy autó mellettem, és kiszólt egy pasos, akit a kis irodából ismertem, és hát így csókolom, tessék beülni. Mondtam, hogy olyan közel lakom, nem érdemel. Szóval egy kicsivel messzibbre megyünk. Akkor például főztem abban a pillanatban, intenzíven főztem, persze beültem az autóba, és elvitt, hogy hívják, most Árpád utcában, most Traján utcának hívják, abba az épületbe, amit 56-ban sokan megismertek, akik berontottak oda, és lépték szét, és dobták ki a papírokat. És ott üldögéltem, bekísértek egy szobába, egy ilyen kispolgáriasan berendezett szobába. Nálam mindig volt könyv, akkor éppen Herodotoszt olvastam, azért is van egy olyan című fejezet, ami nem tudom, megjelent vagy nem, hogy Papertárs és Herodotosz, és
Leültem, elővettem az orvosnivalómat, akár fogorvoshoz mentem, akár a szigorítátérre vittek. A könyv az mindig ott volt, és a könyv az kard, az puska, az minden. És hát ideges voltam, persze, hogy ideges voltam, de ültem, vagy 2 óra hosszat hagytak, ha nem több, fortyogni a levembe, és akkor nem volt senki a szobában, és egy íróasztal volt, egy kis asztal oldalt, 2 kopott székkel, ki tudja hol zabrálták, és bejött egy jó növésű, jóképű ember, akinek a fellépése, a mozgása, a tekintete mutatta, hogy ő főnök. Odaült az íróasztal mögé, oda, ahol a helye volt, nem köszönt. Leült és elkezdett telefonálni, mintha én a 3. szék lennék ott a kis asztal körül. Elkezdett telefonálni, és oroszul beszélt valami programot, és magyarázta, hogy de ne felejtsétek el, hogy nekem egy nő nem elég. Közbeszóltam, hogy értek oroszul. Ez valamit megváltoztatott a pasas modorán. Rám nézett, mint aki akkor veszi észre, hogy nem csak székek vannak ott, hanem üljön közelebb, ott vele szembe az íróasztal másik oldalán is volt egy szék. És oda leültem, az messze nem karos szék volt, egy nagyon kényelmetlen ronda szék, az szándékosan volt olyan kényelmetlen, hogy akit oda leültetnek, az csak érezze magát kényelmetlenül. Azt mondta, hogy látta a fényképemet a főtéren, ott volt valami dísztábla, éltanulókkal, éldiákokkal, mit tudom én mi, és milyen érzés. Persze, hogy az embernek jó érzés, hogyha szerepel, és nem tudom mi. Ez volt a beszélgetés kezdete, nem volt buta ember, egy ilyesmivel indított, hogy ne féljek, vagy hogy mutassa, hogy ő figyel, vagy ők figyelnek, engem nem tudom. És akkor kezdtem mondani, mi a benyomásom az egyetemi helyzetről. Ez már 56. szeptemberében volt. Ilyen, mondtam, hogy igen, hát elég jó barátságban vagyok a kollégákkal, nyilván senki sem szeret minden kollégát, én se, más se. Na de nem mondják el a véleményüket? Mondtam, hogy de van, amit elmondanak, van, amit nem, de kétségtelen, mivel tudják, hogy én baloldali családban nőttem fel, elképzelhető, hogy az olyan véleményt, ami esetleg nem tetszik a rendszernek, nem velem beszélik meg. És ez elképzelhető, ez hihető volt így. Szóval gondolkozzon, hogy én úgy érzem, hogy maga nagyon jól érzékeli a helyzeteket, akkor tudna nekünk hasznos információkat adni. Na, akkor tért rá arra, hogy mit akar. Mondtam, hogy hát láthatja, hogy én az információim nem biztos, hogy azonosak, mint azoké, akik ott sétálgatnak a folyosón, mert én benne élek. Úgyhogy nem vagyok benne biztos, hogy ez... De maradjon az egész közöttünk, még a szüleinek sem mondja meg, hogy hol volt, és kivel beszélgetett, hát én nem is ismertem őt addig, mint én nem tudtam, hogy kivel beszélgetek, hogy minden maradjon köztünk, ezt a szüleivel se beszéljem. Mondtam, hogy ne haragudjon, ezt ne kérje tőle, nálunk a családban az a szokás, hogy minden lényeges dolgot megbeszélünk. És én azt hiszem, hogy a beszélgetés önnel egy lényeges dolog volt. Képtelen vagyok elhallgatni ilyesmit a szüleim előtt, nem úgy neveltek. Mondta, hogy köszönöm a beszélgetést, és
roppant civilizáltan viselkedett, távoztam. A saját lábamon már nem vittek autóval, de az én lábam az reszketett, mit mondjak. Fordulópont az van, mert valamikor a 70-es években egy pályázat volt, tudom, egy gyakornoki vagy tanársegédi állásra a magyar irodalom, nyelv és irodalom tanszéken. Úgy nézett ki, hogy nagyon esélyes vagyok, meg se tartották, és aztán utólag megtudtam, hogy valaki azt tanácsolta, hogy mondjanak le erről a pályázatról, mert akkor én olyan előnybe kerülök, ami nem lenne előnyös, mert én a fiatalokat nem jó irányba tanácsolom, vagy ártok az eszmei fejlődésüknek, és beviszek olyan gondolatokat a fejükbe, amik nem egészségesek. Szó szerint ez van a kiértékelésében a tevékenységemnek. Tehát megóvták tőlem a fiatalságot attól, hogy ebben a formában, tehát mint oktató, valamit átadjak, amit esetleg tudok. Erre ilyen, hogy is mondja, informális lehetőség volt az, hogy egy időben elég szép számban bekopogtak, becsengettek ide emberek, és beszélgettünk. Én különben is, amikor aztán már 90 után, főként Gyimes Éva kezdeményezésére én elkezdtem tanítani a nyugdíj korszakban, amikor más abba hagyja, én akkor kezdtem, de hát ez nem rajtam múlott. Hát egy csodálatos világ nyílt meg előttem, a fiatalokkal való olyan kapcsolat, amit én nem neveznék tanításnak, mert irodalmat nem lehet tanítani. Irodalomról lehet beszélgetni, irodalomról lehet írni, irodalmat lehet olvasni, lehet élvezni az irodalmat. Nem lehet úgy tanítani, mint a kémiát, vagy én nem tudom mit. Tehát én úgy éreztem, és úgy emlékszem, hogy az első óra, amit megtartottam, úgy kezdődött, hogy fogtam a széket a katedráról, bevittem a két padssor közé, és ott jobban éreztem magam. Kicsi vagyok, talán ez a töpörödösségi komplexus is belejátszott, hogy azt akartam, hogy legyünk egy szinten. Én nem dominálni akartam azt a közeget. Én, hogy is mondjam, kommunikálni akartam velük, és bevallottam, hogy én nem tudok tanítani, soha nem tanítottam, szerkesztő voltam, kritikus voltam, eszéíró voltam, de nem tudok tanítani. Így most ők lesznek az áldozatai ennek a tapasztalatlanságnak, és számítok a segítségükre. Meglepően segítettek, tehát, hogy mondjam, minden évfolyamon van olyan ember, aki nyitottabb, mint a többi, ezt mindannyian tudjátok, akik tanultatok, és egyesek tanítanak is, hogy lehet számítani 4-5-10 emberre, akinek az arcát, tekintetét, ha követed, már pedig követed, ha beszélsz hozzájuk, érzed a visszajelzést. És ez egy nagy ajándéka volt az életemnek.